Sziasztok, Alexek, ebben a mai videóban folytatjuk a játékot. Már összes mapot megvettem, vettem új kocsit. De most nem arra megyünk a focis. Jó, mennünk a focis mapra, ti kedvetek két, mert még ti nem is jártátok a focis mapot. Ahol rúgni kell a labdát, de össze is kell törni egymást. Puh! Ó, ez fáj nekem. Labda nézzétek, ott felövöm. DDoS játékkal játszok, de nem is DDoS, amikor jó. Kikapcsoltam véletlenül a hangot is. Ennyitől meghaltam. Személyteltem. Ettől hogy lehet meghalni? Na szóval van itt olyan kocsi, ami brutálisan gyors, de ez a 6000-es a leggyorsabb oldal. Nézzünk egy kis videót, hogy megvettük a leggyorsabb kocsit. Ezért már vége ennek a videónak, ideg. Nézzétek, ez itt a pöhömpika. Ez mert a játékban a leggyorsabb kocsi. Nézzük meg, hogy milyen a focis napon. Jó van ez a... Tényleg ez a leggyorsabb kocsi? Jó helyünk ez a szar. Ez a leggyorsabb kocsinak számítna. De akkor, de kevés nagyon étette és nagyon szebb ez. Az kurva jó. Akártom megölni. Kurva anyád! Ja, én öltem meg ezt. És nem kurva anyáztam, bocsánat. Kurva! Vacikánad! Te szemét! Ne! A kurva, ezt a rohadt kamerát. Ezt elmapba megyünk, mert ez sokkal nagyobb, mint a focisma. Itt indulunk el. Ilyen nyitókászon. Eltöltem, nincs olyan sokat Sebastianról. A kurva! Ezt is kinyitom.
Gyere vissza, beírtam a van itt tókászt. Jó, de azt már meghalt. Az igen. Megnevetem. Indítom. Első. Menü. Kapjak 1000 forintot. Yeah. Kettővé. Edd már szem. Ját. Szar. Köszönöm. Ott van ellenfel. 3 egymásán. Pum, siker. Ó, te meg fogod étemelni a halált, te szemét át a dög. Én is jövök. Puff. Amúgy ennek a játéknak van egy folytatása, amivel most fogunk játszani a folytatásával, csak ezekkel van. Kurva kínai. De ennek sokkal jobb a grafikája. Sokkal több mapja van. Játok. És itt van a én kis szép Lamborghini. Ember ellen. Nincsen túltó. De viszont tudunk egymásra venni. Puff! Letöltjük ennek a folytatását. Mindjárt jövök. Viszont nem állítom el a videót. Már el is töltötte. Na nisszuk meg, és ez szemekkel van. Ki a fakkom? Ez a harmadik része. Mennyivel jobb ez a játék? Mi van? Ez sokkal jobb a grafikája. Ó, itt van a régi buszunk, van benne tank. Szóval ez van nekünk is.
Ez multiplayer, ez a játékban. És versenyszősz, no vége, jobb ez. Majd fel fogunk 5 órát játszani. Mondd, elviszed a lámpát, kurva anyád! A kocsinak a perceiben nem gondoltak, de én 5. helyezett vagyok. Na, most már negyedik. Megint negyedik. Ne számít szólok. Akkor 5. helyi szóvak meg.